A kutatások azt mutatják, hogy jóval több gyereket szeretnének a magyar fiatalok, mint ahányat ténylegesen végül is megszülnek. És hát ennek a hátterét próbáljuk egy kicsit felderíteni, illetve megtalálni azokat az eszközöket, módszereket, amivel ezt a különbséget csökkenteni lehetne, lehetőleg abban az irányban, hogy több gyerek szülessen, és ne úgy, hogy kevesebbet kívánjunk. Ebbe a sorozatba is azért vágtunk bele, mert szeretnénk olyan előadókat fölkérni, akik tudnak segíteni a fiataloknak abban, hogy hogyan lehet például a családot a karrierrel összeegyeztetni, mert ugye hát ezt sokan tudják, sokan érzik, hogy ez az egyik legnehezebb kérdés Magyarországon. Most akkor föl is kérném először Ober Frank Pált, színész rendezőt, a Veszprémi Színház igazgatóját, hogy tartsa meg a megnyitóját ennek az előadás sorozatnak, majd utána Dr. Bagdi Emőkét arra, hogy tartson nekünk előadást arról, hogy hogyan és miként tehetnek a mai fiatalok ebben a mai világban. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen! Nagy megtiszteltetés számomra, hogy itt lehetek ezen az estén. Kicsit izgulok is, mert a Színház és Filmművészeti Főiskolán, most már egyetemen ilyen terem nem volt, ugyan volt egy Audrey színpad, de mi ilyen kis kamaratermekben tanultunk, és tényleg nagyon izgalmas egy ilyen nagy előadó, kicsit színházszerű, és jó érzés azért itt lenni. Azt kell elmondanom, hogy én egy nagy családból származom, mi négyen vagyunk fiúk testvérek, az egyik bátyám ide is járt az egyetemre, és az unokatestvéreim is sokan vannak, és aztán az unokatestvéreimnél is sok-sok gyerek született, hála Istennek, sőt, örökbe is fogadtak, Dankóros is örökbe fogadtak, és én azt látom, hogy ez egy óriási boldogság, egy nagyon kerek, szép életet takar ez a sok-sok gyermek, sok örömet. Úgy kerültem ehhez a mozgalomhoz, hogy egyszer a Víg Színházba mentem autóval, és a parlament felől, ahogy mentem, láttam egy ilyen közintézményt, és ott egy fekete zászló lógott, és akkor arra gondoltam, hogy hát milyen szomorúság lehet most itt ezen a munkahelyen, hogy elvesztettek valakit. De mondom, lehet, hogy született is közben egy gyerek, és erről meg most semmilyen híradás nincsen. Meg lehet, hogy ugyanannál az intézménynél, akár azon a napon, vagy a héten, vagy abban az időszakban egy kisgyerek is született. És akkor jutott eszembe ez a baba zászló ötlet, amiről aztán kiderült később, hogy ez nem egy novum, nem egy újdonság, hiszen más országokban van ilyen. De mégis akkor nagyon lelkesedtem, bár és most is lelkesedem. A Veszprémi Petőfi Színházban már kétszer kint volt ez a baba zászló, amely olyan, amilyenre tényleg végül is az emberek megálmodják maguknak, és kiteszik, ha kiteszik, és azt hallottam, hogy egyre több helyen kerül ki ez a babazászló. Ezzel az ötlettel kerestem meg Kopp Máriát, aki nagyon örült, és felkarolta ezt az ötletet, és talált hozzá társakat is, és nagyon hálás vagyok, és én nagyon nagyra tartom őt, és nagyon tisztelem azt, amit ő a magyar hazának, a magyar nemzetnek adott. Nagyon szeretném bíztatni a fiatalokat arra, hogy keressék meg párjukat, akár itt a teremben is lehet, hogy most valami találkozások is létrejöhetnek, vagy létrejönnek majd, vagy ilyen hasonló alkalmakkor. És higgyenek abban, hogy a családnál jobbat még nagyon nem sikerült kitalálni. Fontos dolog az, hogy az embernek testvére legyen, hogyha hirtelen bajba kerül, odafordulhat, és össze tudnak kapaszkodni, és erősítik egymást, és gazdag gyerekkort, és gazdag felnőttkort adhatnak egymásnak. És higgyenek abban is, hogy a Jóisten, ahova ad egy báránykát, ahogy ezt a nagyszüleink mondták korábban, oda mindig megadja azt is, amire még szükség van. Én nem hallottam még olyan nagy családról, ahol akár 5, 6, 7, 8, 9, 10 gyerek is van, hogy az lett volna a baj, hogy nincs elég alsónadrág, vagy zokni, vagy cipő, vagy ruha. Én azt gondolom, hogy ha arra várunk, mert ugye most a családról és a karrierről lesz szó,
hogy majd, hogyha meg lesz a lakás, meg a ház, meg az autó, meg a nyaraló, meg beutaztuk a világot, utána látunk a család alapításnak, illetve a gyerekek nemzésének, hát akkor abból sok jó nem fog kijönni. Úgyhogy én inkább arra biztatok mindenkit, hogy hát vállalja föl a másikat, elsősorban a férjek a feleségüket, ne hogy átkerüljön a hangsúly a gyerekre, a feleségről, mégiscsak ő a fontosabb, de vállalják egymást, és vállalják a gyermekáldást, gyermekáldásokat is. És hát nagyon tartalmas, szép estét kívánok mindenkinek. Köszönjük. Tisztelettel és szeretettel köszöntöm mindannyiunkat, és igazán megható körülnézni, látni, hogy ilyen sokan érdeklődnek. Ilyen valóban nagyon fontos téma iránt, és valahogy úgy éreztem, van bennem bizonyos szorongás, hogy hát ha azt várják nálam a bölcsek köve, én most megmondom, hogy mégiscsak fontos. Igen, jó. Hát akkor mégiscsak jól gondoltam, hogy fontos a mikrofon. Tehát, hogy azt éreztem, hogy biztos azt gondolják, nálam a bölcsek köve, és majd én most megmondom, hogy mi a megoldás, de tudják, diagnózis nélkül nincs terápia. Tehát mindenképpen azzal kezdem, talán első mondatomban, ami érdemi, hogy tisztelgek Kok Mária emléke előtt, és hogy nagyon örülök, hogy én vagyok így a sorozatban az első, aki ezt a témát közelíthetem a magam sok optikájú nézőpontjából, hiszen klinikus is vagyok, és ezért törött párkapcsolatokkal és emberi sorsokkal találkozom, és így azt az oldalt is tudom látni, ami a mélység, amit általában eléggé elfedünk egymás előtt. A párkapcsolatból kell kiindulnunk mindenképpen, és én is azt mondom, persze a család az, ami nélkül, mint kis társadalmi mikroszerkezet nélkül, nem lehet elképzelni igazán az emberi életet, mert nem találtak jobbat ennél, amilyen a család, mint egy ilyen kis informális szerveződés, hiszen alapjában úgy jön létre, noha hivatalosan is a társadalmi szerveződésben ugye formális csoport is, tehát társadalmi jogok, kötelezettségek védik, illetve támogatják, és a családdal szemben vannak ilyen kötelezettségeink is a társadalom oldaláról, de mégis a kötelékek úgy jönnek létre, hogy érzelmi kapcsolatok szövik jó esetben, és ezért mondhatjuk, hogy informális alakzat is. Ez a család azonban olyan alappillére nyugszik, ami egyben két nagy világerő egyesítését teszi lehetővé. Ez a két nagy világerő férfi és női principium, a hatalom és a szeretet. Éppen ebből következő, hogy két nagy világerő képviseletéről van szó, a hatalom. Miért mondom azt, hogy a hatalom a férfi oldalon? Mert a férfi egész felépítése, agyszerkezete, működésének fizikai biztosítékai mind azt szolgálják, hogy legyen képes arra, tehát még egyszer mondom, fizikai és pszichikai képességeiben legyen arra képes, hogy kin a világban megszerezze mindazt, ami szükséges kinek a számára, annak az oldalnak a számára, és hogy használja fel azt az erőt, felkutatás, expeditivitás, kimenni a világba, javakat szerezni, meghódítani. Carl Gustav Jung azt mondta, ez a férfi nembeli lényege, ez a magfunkció, amire biológiailag képesítve vagyunk, amire pszichikailag rá vagyunk, mint egy belsőleg programozva, és a másik oldal pedig a nagy, a principium másik oldala, a szeretet oldal, a szeretet, ami megtart, ami azt az erőt, amit a hatalom képvisel, és ami megjeleníti a védelmet is, a szeretet erő körül, a szeretet legyen a fészek, a megtartás, a befogadás, a felnevelés, a növelés, és valóban a női test az, és lélek az, amely ezekkel a principiumokkal rendelkezik, ezekkel az erőkkel és képességekkel is. Ha meggondoljuk, akár csak egy utalás, hisz most nem tudom végigmondani, hogy mi minden az, ami nekünk nőknek áldott képességünk és egy lehetőségünk is, mert adottságaink vannak rá, de például az agyszerkezetünkben az, hogy a mi érzelmi agyunk például sokkal fejlettebb, mint a férfi érzelmi agya, a jobb agyféltekéje, és hogy a férfinek pedig az,
ami a ráció, ami a világban, a realitás törvények, a világ megismeréséhez szükséges mindenfajta mentális erő, abban vannak jobban potenciálva. Azért mondom, hogy potenciálva, mert mindezek persze lehetőségek, amelyeket azután kiszólít a kultúra, világra segít, megerősít, vagy éppen akadályozza a kifejlődését. Tehát két nagy világerő, a hatalom az egyik oldalon, és az az erő, ami megtart és védelmez, és a másik oldalon pedig a nő nembeli lényege, ami a befogadás, és valóban a testünk a befogadásra és a toleráns kihordásra alkalmas. A férfi egyszerű nagy, fantasztikus produkcióra képes fizikailag, mi pedig a hosszantartó erőfeszítés képességét hordozunk. A férfi, aki nem tud például jól éjszakázni, mert ezt nem tűri úgy a fizikai felépítése szervezete, mi pedig, akik szinte fáradhatatlanok vagyunk nők, akik potenciálban vagyunk arra, hogy ilyen terheléseket elbírjunk. Most ebben gondolkodunk, hogy nembeli lényeg, hogy mi hoztuk magunkkal, hogy vannak olyan fizikai és lelki adottságaink, amelyek bizonyos dolgokra, mintegy már felkészítenek minket szervezetileg. Ez a két rendszer találkozik, és két nagy principium, világerő a párkapcsolatban magában is, amely létrejövő szövetség úgy, hogy mint yin és yang, mint nappal és éjszaka, mint nap és hold, egymást kiegészítve tudnak egy bizonyos egységet alkotni. És ebbe az egységbe tud a két erő képviseletébe beleszületni a gyermek, aki két oldalról megkapja mindazt egy optimális esetben, ami a felnövekedéséhez szükséges, megkapja azt a fajta erőt, ami védelmezi őt, és védelmezi azt a fészket, amiben fölnő, és megkapja azt a fajta szeretet, meleget, amit az anyai részről éppen a család az otthon melege, hisz tudjuk, a nő az, aki az atmoszférát otthon megteremti, aki felelős azért, hogy milyen a légkör a családban, hogy ott valóban vannak-e olyan szeretett áramlatok, és van-e olyan melegség, ahogy szoktuk mondani, mint ami kell ahhoz, hogy mint egy növénynek a napsütés, úgy kell a szeretet melege, hogy a gyermek felcseperedjen. Most hát ugye nézzük meg, hogy talán ott közelítsünk, hogy a két nagy világerő fizikai leképeződése mi bennünk, emberi lényekben, a fiú és a lány oldalán. Vajon most hogy is áll egy olyan kultúrában, ami sajnos nagyon sokat károsít mindazon, ami nekünk az alapvető lehetőségünk. Ugye hát milyen kultúra az, amelyben beszélünk veterán generációról, az 50 fölöttiekről, XY és Z generációról, az X ugye a 40-esek korosztály, az Y a 30 évesek, és a Z generáció a most ebben a században szület, vagy ezredfordulón születettek, a legifjabbak generációja, és amikor tudjuk, hogy olyan generációs szakadékok választják el az egyes korosztályokat egymástól, ahol az értékrend például, és a mentalitás, vagyis a világ működés leképeződése a tudatunkban egészen más az egyes korosztályok között. Nem lehet uniformizálni. Leírhatjuk persze, hogy mi az ideális. Meg mindig törekedhetünk arra, hogy mi az, ami majd a gyermekeinknek jót tenne, mi az, ami biztosítja a gyermek szülessék, de azt kell megnézni, hogy mi a realitás, mi az a valóság, amelyben különböző elvárások, különböző értékrendek találkoznak és esetleg ütköznek egymással. Igaz, hogy a generációkat átfogó olyan jellegzetesség, ami a kultúra sajátossága, a konzum, a fogyasztói kultúrájé, minden egyes generációra valahogyan lehat és leképeződik bennük, de mégis vannak azért az egyes övezetek között bizonyos különbségek, amit nekünk most érdemes áttekinteni, hogy melyik generációhoz hogyan közelítünk, és hogy melyikre hogyan tudunk hatni, hogy fölébresszük azt, ami a nembeli lényeg, hogy megszülethessék újra a mélyről jövő vágy, a nőben, hogy gyermeket hozzon világra, és a férfiban, hogy új életet nemzen. És hát ugye a konzumvilág mire tanít minket, ez a fogyasztói kultúra? Egyrészt, hogy teljesíts, és hogy teljesítménykövetelmény elvű világrendszerben hajts és keress, és legyen pénzed, majd pedig ezt a pénzt, ha lehet, gyorsan költsd el, és ahogyan Víg László írta, a cuccipar kifejezés tőle származik, ez egy fantasztikusan jó kifejezés szerintem, szóval vesszük, megvesszük a cuccokat, és szükségletünké válik az, ami már nem is szükséglet, a mindig új, és ezért a mindig újra törekvés, az anyagiak halmozása, hogy vedd meg a legújabbat, mi a trendi, ezáltal beállunk egy olyan gépezetből, manipulált lényekké válunk. Vedd meg, ami új, és dobd el a régit, és ezért ne törődj a régivel, ne javíts ki a régit, elhasználod, jól van, akkor dobd el.
és egyszer csak észreveszük, és ez a nagy veszély, hogy átmegy az emberi kapcsolatok világába is ez a fajta szemlélet, és már azt veszük észre, hogy a kapcsolatokban haszonelvűség uralkodik, vagyis az anyagiak leképeződése a tudatban a kapcsolatokra nézve. De mi nem vagyunk anyagi, olyan bármifajta tárgy, ami így eldobható, hanem mi olyan finoman szőtt lélek vagyunk, amelyet nem lehet ugyanúgy kezelni, mint hogy a tárgyi világot. Mégis azt veszük észre, hogy bizonyos kapcsolatokban létrejön az, hogy na, társuljunk egymással, és a szeretet kibontakozásának a finom folyamata helyett már olyan módon nyilvánul meg, hogy legyen neked jó, minél előbb legyen jó, mert megérdemled ezt a jót, akkor valamiként minél hamarabb kerüljünk egymás közelébe, hogy legyen egy férfi számára mielőbb meghódítva a nő, hogy legyen a nő számára mielőbb meg az a helyzet, amikor van valakie, és az ilyen összesodródó kapcsolatokban aztán nagyon hamar lefáradnak a kapcsolati erők, és érvényesül a konzum realitás, hogy eldobók, felhasználók lettünk a kapcsolatokban is, mert bizony nem javítjuk meg a párkapcsolatot, ha az valahol döcög, hanem helyette mi van, eldobom, vagy kiszabadulok belőle, nincs felelősségvállalás, nincs elköteleződés, és valóban olyan módon bánunk egymással az érzelmi életben, mint a tárgyakkal. Ezáltal rengeteg a sérült személyiség, aki vagy a kapcsolatkeresés hiába valóságában sérül, vagy a már kialakult kapcsolat eltörésében, és az új és új kapcsolatokban felmorzsolódnak az igazi mély kötelékek, a kapcsolati erők. Most ezt tudom, hogy olyan nagyon szomorúan hangzik, de mégiscsak olyan realitásból kell kiindulnunk, ami körülvesz minket, és amit tapasztalunk lépten nyomon. Mert hogy a fiúkban, férfiakban az elköteleződési szándék egyáltalában nincs semmi által megtáplálva. Miért köteleződjem el? Miért vállaljak felelősséget a másikért? Akkor, amikor milyen jó a szabadság, és ez honnan is jön a szabadság eszménye, azért, mert bizony a pszichológiai vizsgálatok mind azt igazolták, hogy a férfi számára van egy alapvető mély szükséglet, hogy legyek szabad, elég szabad, és a párkapcsolatban az az igénye, hogy adj nekem szabadságot, és adj nekem bizalmat, mert nem fogok visszaélni a szabadsággal, hogyha bizalmat adsz nekem. Most ez pszichológiai szakirodalmi üzenet, ami nagyon törhetjük a fejünket, hogyha megvan a nembeli lényekhez tartozóan ez a szabadságszükséglet, akkor mi az az etikai pajzs, vagy az a fajta védelem, ami a férfiakat körülveheti, hogy ezt a bizonyos szabadságigényüket szabad portyázásokban esetleg ne elégítsék ki. Tehát itt van az, hogy kellenek olyan fajta magasabb humán elköteleződések, amelyekben megvan pontosan, hogy miért teszem azt, hogy hűséges vagyok, miért kötődöm úgy, ahogyan kötődöm, és itt már is meg kell állni a kötődés szónál. Mert hogy azt tapasztaltuk, és a pszichológiai kötődés irodalom, ami hát most eléggé sok új ismeretet hozott, az elénk tárta azt a szomorú tényt, hogy alapvetően kötődési mintákban, kötődési munkamodell, így nevezi ezt Baulby nyomán a pszichológia, kötődési munkamodellünkben sérültek vagyunk nagyon nagy arányban, legalábbis majdnem eléri az 50%-ot, de ez már nagyon magas arány, aki a korai kötődés mintában például nem a biztonságos kötődés mintáját hozta. És ezt honnan jön? És mindjárt belátjuk már, ki is tekinthetünk a megoldáskeresés irányaiba, a kötődési minta hibái onnan adódnak, hogy az első életévben, ami a gyermek számára az anya-gyerek kapcsolatban hozza szinte biológiailag is programozottan azt a fajta igazi kapcsolódási kötelékérzést, amit aztán fölnövel, növeszt és másokra is átvisz, és ami a késői felnőtti párkapcsolatokban is hasonló módon érvényesül, mint a korai program, ha ez sérül, ha ezt itt nem kapja meg a gyermek a megfelelő ellátmányt, és nem tud egy személyhez kötődve, ragaszkodva ezt a kapcsolatot, ezt az erőt nem tudja magában kibontakoztatni, akkor sajnos a későbbi kötődési képessége érintett. Most hát azt mondjuk, hogy etikai mércék szükségesek, egy olyan világban követelünk etikai mércéket, amely alapvetően az erkölcsi, hát válságot próbálja valahogy görgetni maga előtt is,
és megoldani azt az erkölcsi válságot, amiben nem az erkölcsiség tudásával van a probléma, hanem az erkölcsösséggel, és itt muszáj ezt a kettőt így elválasztanom. Mert gondoljatok bele azt, hogy mi az, amit kell tennem. Azt általában még innen-onnan, akkor is, hogyha nincs vallásoktatás, ha nincs olyan fajta erkölcstan, most már lesz az új nagy szerint, amiben legalább azt megtudhatom, hogy mi az a legalapvetőbb parancsolatrendszer, aminek eleget kell tenni azért, mert van egy fundamentális törvény. Mi a fundamentális törvény? Mi az, aminek lábazatán az emberi élet áll? Az emberi élet mindenek előtti, mindenek feletti feltétlen tisztelete, szeretete és szolgálata. Na most ugye ez volna az, ami az alaptörvény, amit meg tudna tartani például egy valláserkölcsi nevelés, vagy valami olyan, ami szilárdan betáplálja ezt a tudatot, hát majd megtanítjuk a gyerekeinket erre, ha már más módon nem jutnak hozzá, de ettől még az erkölcsösség, tehát az erkölcsös magatartás, hogy valamilyen mércéhez tartom magam, ez még nem lesz biztosítva. Mert lehet, hogy tudod, hogy kellene, de azért nem csinálod, mert nem azt a mintát kaptad, mert az erkölcsösség, hogy mi valahogyan viselkedjünk, és valamilyen szabályt tartsunk, ahhoz az kell pontosan, hogy legyen olyan, aki nekünk modell, példakép, akit utánzunk, akit követünk, és akitől ezt a fajta magatartás mintát elsajátítjuk. Ugye már is látjuk, hogy többféle leágazáson tudjuk, hogy milyen irányokban kell nekünk felelősen egyrészt, hát ha lehet, olyan feladatokra szólítani a társadalmat, és azt tennünk mi magunknak is, ami például egyrészt a korai biztonságos kötődést lehetővé teszi, másrészt pedig az erkölcsi tudatnak olyan fajta működtetését, hogy az erkölcsösség, tehát az erkölcsi magatartás is beépüljön az emberi magatartás kötelező rendszerébe. Most csak hagy fussak végig, mert még a családokhoz el se jutottunk, csak a párkapcsolat, ugye a potenciális szülőkkel foglalkozunk, és akkor azt mondhatom, hogy a férfi és a nő viszonyában hadd nézzük azt meg, hogy generációkként milyen jellegzetességeket találunk. Ugye hát a veteránok generációja, az 50 fölöttiek még részint azért, mert a minta, a szülői minta még elég sok olyat hordoz, amit átvehettek, még például a hagyományoknak, a tradícióknak az őrzői. Innen ered az, hogy például bizonyos elvárásokkal élnek a tekintetben, hogy a párkapcsolatban legyen felelősségvállalás, és így tovább, mert itt még működnek azok az alapvető törvények, etikai normák, amik a családszerkezetet mintegy biztosítva fenntartják. Na most ugyanakkor már is van egy olyan generációs konfliktus, ami az X generációban már úgy érvényesül, ez a következő a 40-esek, ahol már a konzumvilágnak az a felszólítása, hogy de tedd a dolgod, és keresd pénzt, és törekedj arra, hogy valaki legyél a világban, az individualizálódó, az egyén kibontakozását minden módon, az egyén autonóm önmegvalósítását minden módon támogató kultúra, hogy te csak legyél te önmagad, bárki vállára állsz, és bármilyen áron éred el, de legyél valaki, és már az X generációban működik ez a fajta társadalmilag is, mint egy átsugárzott ideál, hogy legyél már valaki, ki vagy te a világon. És innen ered, hogy már a férfi-nő kapcsolatban például megjelenik az, ami persze egy alattomosan történetileg beszivárgó, kártékony folyamat, ami ott veszi kezdetét a félreértett emancipációval. A félreértett és félremagyarázott emancipációval. Mert amikor a szüfrazsettek az 1900-as évek elején a választójogért az utcára mentek, nem azt akarták, és állíthatom minden nőtársammal, hogy nem azt akarták, hogy mi olyanok legyünk, mint a férfiak, csak hogy olyan módon szólhassunk bele az élet alakításába, mint a férfiak, és lassacskán észrevettük azt, hogy olyan fajta elvárások, amelyek, ha eleget tettünk neki, elég férfiasak voltunk, eléggé követtük a férfi mintát, először csak férfi ruhákba öltözködtünk, először csak szivarozni kezdtünk, meg cigarettázni, identitás kellékekkel mutattuk meg, hogy milyen az férfiasnak lenni, majd pedig elkezdtek a férfi értékek ebben az valósíts meg önmagad, legyél valaki ebben a világban, páratlan csillaga vagy a világnak, hát akkor most mutasd meg, hogy te ki vagy, és lassacskán ilyen módon a női tudatba is beköltözött, és ezt a konzumizálódó kultúra egyre jobban megerősítette. Legyél már te is nő valaki,
És akkor milyen mércével mértek, hogy ki vagy te? Férfi mércével. Na most itt jön az, Hegel nyomán mondom, a világ és cselvetése. Mert hogy valami olyan történik, ami szakadék, mert a férfi és a nő közötti nembeli lényekben mutatkozó különbséget elkezdi elmosni, elkezdi ledarálni, mert ha nő vagy és nőies vagy és nagyon hordozod a magad nőiségét, akkor legfeljebb csak cicababa lehetsz meg olyan, aki szépségideál, de valójában az érték, akit értékel a társadalom, az egy alkotónő, az egy olyan, aki azt tudja hozni, amit egy férfi. És ugye már az X generációban, a 40-esek generációjában még van ugyan hagyománytisztelet, elmennek még a templomba esküdni, megkeresztelik még a gyereküket, de már éppen nemrég voltam 2 hete Erdélyben, és ott generációs konfliktusokkal foglalkoztunk, és például ott nyilvánvalóvá vált ilyen kerekasztal beszélgetéseken, hogy egyáltalában nem tisztelik, nem veszik komolyan azokat a tradíciókat, amiket pedig a nagyszülők-szülők elvárnak tőlük, hogy hát azért már mégis kereszteld meg azt a gyereket, még talán eleget tesznek, de már nem szívükből, mert már nincs tartalma, érzelmi jelentése a hagyománynak, a rítusnak, mert az már nem tudja megőrizni azt a szanktifikált tartalmat, ami az érzelmi jelentés tartalom. Már a 40-esek generációjában ugye az a törekvés, hogy legyen saját céged, legyen sajátod, vagyis a tulajdontudat nagyon magas szintű, tudjuk. Mid van? Az identitásodat azon át tudom mérni, hogy mid van a világban, és nem pedig azon át, hogy te ki vagy valójában, milyenek a te belső emberi értékeid. És hát Jean-Paul Sartre-ról tudjuk, hogy aki az identitását úgy határozza meg azon át, hogy milyen van, az alapjában szerencsétlen és szegény, mert bármely pillanatban elvehetik. És ugye a bankvilágcsőd elénk tárta, hogy milyen törékeny, kényes egyensúly az, ha valaki a tulajdonában határozza meg saját emberi nagyságát, identitását. És hogyha most az X generációtól megyünk tovább, Y generáció, a 30-asok, ott olyan módon van eluralkodva a felgyorsulásnak az a fok, hogy minél gyorsabban éri el olyan eredményeket, amivel meg tudod teremteni azt a fajta anyagi jólétet, amikor megvan mindened, ha már megvan mindened, és itt találkozom én, és a klinikus szólal meg belőlem nagyon sok olyan 30-as éveiben járó fiatallal, aki már be is került esetleg olyan helyzetbe, hogy eleget tudott magának összehozni, és egy olyan súlyos válságállapotba kerül, most már mit csináljak az életemmel? Akkor most már mit kezdjek vele? Mert olyan értékek, amik hagyományosan ehhez a korhoz kötődnek, generativitás. Ugye ez az életüzenet, hogy a 30-as éveidben nemz gyermeket, és add tovább az életet, és ez volna az élet parancsa, de mindezek már, hát ha figyelembe is vannak véve, legfeljebb úgy, hogy hát a párom kérése, hogy legyen már gyermek, én nem nagyon ragaszkodnék hozzá, hogy fölborítja az életrendet, meg hát úgyse tudom megfelelően az apai funkciót elvállalni. Nagyon sok ilyennel találkozom. Tehát ha meggondoljuk, hogy generációk közötti, és hát egy évtizedes különbségről van szó, és mégis az értékvilágnak olyan fundamentális különbségeiről, hogy már például az X és az Y generáció megint csak elég kevéssé tudja megérteni egymást, és már versengés is van a két generáció között, mint ezt, ugye mind, amit mondok, tudományos kutatások sorával tudnám bizonyítani, de akkor kivetíthetném azokat a munkákat, amelyekben mindezek leírásra kerültek. Na most ugye gondolják csak el, és hogyha még tovább megyünk, és az Y generációtól lejjebb megyünk, és megyünk az igen ifjakhoz, a Z generációkhoz. Ott már szinte kompjúteromorfá vált a nyelvezet is. Az óvodás saját fülem hallatára azt mondja a társának, aki nem válaszol a kérdésére, mi az, lefagytál? Mert már ezek a vagy 3 éves gyerek, aki azt mondja az apjának, mi a password? Tehát olyan, a nyelvezet is úgy változik meg, hogy olyan módon hatja át, az, hogy fölhasználni mindazt a technikai, civilizációs eszközt, amely lehetővé teszi, hogy minél több élményhez jussunk, és ez a legfrissebb generáció, ahol már olyan, hogy az iPod, az iPad, a csetelés, az internet használat, a különböző hát kalandozások a világhálón, ez már szinte magától értetődővé válik, hogy használja mindazt, amit a kultúra ilyen módon pici gyerekként már általános iskolásként használja. És ennek arányában születik meg az a fajta elidegenedés,
amelyik már nem elsődleges értéknek hozza azt, hogy jó együtt lenni, hogy jó az ölelő karba kerülni, hogy jó a család melegében lenni, és most értünk el oda, a család nagyon nagy válságban van ezáltal. Azáltal, hogy maguk a tagjai a potenciális családnak már olyan fajta érték különbözőséggel viszik be az életépítésbe az akaratukat, hogy már ennek következtében nem ugyanaz a család, amit épít egy 40-es korosztályba, vagy egy 30-asba, vagy a még fiatalabbba bekerülő. És azt látjuk, ez az elköteleződés hiánya a kapcsolatépítésben, legfeljebb a vágyakozás, de jó látni egy kisgyereket, de már hogy saját maga vállalja, sok-sok-sok olyan szükséglet áll előtte, aminek a teljesítési feltételéhez köti, hogy majd, ha mindez lesz, akkor majd esetleg jöhet. És nem elsődleges, és nem kerül a nőnek például nembeli lények szempontjából oda ez a szükséglet, hogy azt mondja Carl Gustav Jung, ha a nő nem tudja ezt az rábízott, biológiailag is meghatározott életfeladatot teljesíteni, akkor elérve az élet középre, amely a válságnak egy kitüntetett pontja a fejlődésünkben, a 40-es éveihez érve nagyon komoly lelki válságba kerülhet amiatt, mert úgy érzi, hogy valami fundamentálisat kihagyott és elmulasztott az életéből. Tehát gyermeket fogadni egy nőnek beteljesítése annak, hogy ő nembeli lényegében képes arra, hogy tovább vigye az életet. A férfi sorsban egy kicsit másként van ez. A férfi, aki eredendően ugye arra potenciált, és az evolúciós pszichológia ontja ezeket az információkat, hogy csak legyen nemző erő a világban, csak hogy ez a nemző erő úgy tűnik, hogy kevéssé arra fordítódik, hogy valóban az élet nemzése, hanem sok mindennek a végrehajtása, megalkotása, csak nem a gyermeké. Na most akkor nézzük meg, valóban itt áll előttünk az a pár, amely attól függően, hogy mely korosztályhoz tartozik, igen különböző, elvárásokkal indul el az életbe. A családnak én 16 olyan tényezőt találtam, amit ma jellemzőnek tarthatunk, és ami akadályozza azt, hogy ilyen előfeltételek mellett is mégis megtörténjék az, hogy egymásra találó pár a szeretetben, szerelemben vágyakozva létrehozza az utódot. A kétkeresős családmodell. Most csak néhányat felsorolok belőle, talán nem szükséges mindent így elmondani, mind a 16 tényezőt, de legalább néhányat, ami nagyon markáns, vegyek elő azért, hogy azt láthassuk, hogy itt valóban van számos tennivalónk, mert amikor azt mondja például egy fiatal pár a 30-as éveiben, és hát jó, ha pár, jó, ha teljes család, jó, ha már van apa és anya, és szövetség az életben, hogy odaszánják magukat, hogy legyen utód, de azt mondják, ha mindkettőnknek kell gazdaságilag fenntartani a családot, vagy keresni, vagy majd a jövendő család érdekében keresni, akkor még itt nem lehet vállalni gyermeket, vagy ha vállalják a gyermeket, nagyon sokszor találkozunk azzal, hogy már az a fajta ráfordítási, gondoskodási, szeretetadási idő, ami a gyereknek a kibontakozásban létfeltétele, azt már nem tudja nyújtani. Na most ez volna a kétkeresős családmodell olyan hátránya, ahol pontosan az az első életév nem adódhat, meg a gyerekkel való szoros kapcsolatban, ami a kötődés mintát már kialakítja, és majd 20 év, 30 év múlva fog jelentkezni a kötődési zavar, aminek sajnos az átka az volt, hogy nem volt a korai bevésődés megfelelően biztosítva. Most a családoknak, a tört családok helyzetét nézzük, vagy a sajátos családszerkezeteket. Ugye látjuk, hogy az egyszülős családmodell, amit régen csonka családnak neveztünk, az egyszülős családmodell, és az úgynevezett apa nélküli társadalom, már erről is szoktunk így beszélni, nincs apa, aki vagy azért nincs, mert olyan sokat dolgozik, hogy mire a gyerekhez kerülhetne, hogy vele kapcsolatot vegyen föl, vagy egyáltalán, hogy a gyerekkel valamiféle apai viszonyt alakítson ki, már arra nincs ideje. És akkor azt mondja például egy férfi, miért nem szek gyermeket, amikor úgyse tudok rá megfelelő időt fordítani, akkor talán bűn volna az életet adni, hogyha nem tudom mindezt úgy szolgálni, ahogy kellene. Na de, hogyha anya nevel egy gyermeket, különösképp ha egy fiút, akkor ennek le van írva a szakirodalomban, hogy milyen veszedelmei vannak. Hogy az anya egyrészt két funkciót kell, hogy teljesítsen, anyának, apának,
magának lenni, nem lehet két szerepet egyaránt vinni. És általában a fiúgyerek bekötődik az anya mellé, mint kis lovag, és egy olyan fajta szülőpótló szerepet, párkapcsolatpótló. Ő az anyának az a fajta társa, aki ezt a helyet úgy kivívta, hogy nem is akar idegent, és ezért például sok esetben nehéz, hogy apa újra bekerüljön a családba, mert a gyerek minden erejével tiltakozik ez ellen. Miközben az anya egy olyan szimbiotikus szövetségbe, olyan érzelmi kötelékbe vonja be a gyermeket, amiben mindennel ellátja, mert ha már nincs apád, legalább legyen neked jó. És ennek következtében aztán sajnos olyan fajta jóléti helyzet alakul ki, hogy ebből nagyon nehéz kiszakadni. Mert a másik oldalról a kínálat, a kivonzó érzelem felől a kínálat, az ellátmány szempontjából már nem ugyanaz. És akkor nézzük meg a mozaik családokat, tudjátok. Hát én szívesebben használom ezt a kifejezést, mint a patchwork, ugye, az ilyen toldozott-foldozott, mégiscsak azért arról van szó, hogy két olyan szülőfél, akik már az előző kapcsolatból gyermekkel indulnak, összekötik életüket, és akkor jön az újabb gyermek, és akkor érvényesül az, amit Karinthy ugye úgy figurázott ki, hogy az én gyerekem meg a te gyereked veri a mi gyerekünket. Tehát egy olyan szituáció, amelyben nagyon nehéz dinamikailag, pszichodinamikailag tudjuk, hogy rendkívül nehéz helyzet. Na most ugye hozom ezeket a példákat, és valahogy a lelkiismeret szava is megszólal bennem, hogy a realitás, a tények feltárása egyben keserű képet mutat, és nem is mondom tovább ezeket a veszedelmeket, ezeket a nehéz helyzeteket, mert mindez arról szól, hogy miért nehéz, és mennyire nehéz, hogy valaki valóban betaláljon a szívébe ahhoz a szükséglethez, hogy én világra hozom a gyereket, és hogy én még szülök, vagy én még nemzek gyermeket. Tehát számos olyan tény van a mi kultúránkban, ami ellenható tényező, és ami az egoizmus és individualizmus fonalán különös erővel akadályozza is azt, hogy a természetes nembeli lényekből fakadó szükségletek megjelenjenek. És akkor a pszichológia elé egy nagyon nagy kihívás is áll, egy olyan feladatmegoldás, hogyha látod, hogy a családok milyen megviseltek, hogy a meglévő családok is, ahol van apa és anya épp család, ott is mennyire nincs meg az a fajta a család élethez szükséges belső kohézió és szeretet erő, ami a családnak a lényegét, a funkcióját adná. Ilyen körülmények között most akkor adj receptet, hogy mi legyen. Hogy mit tegyünk, hogy ilyen viszonylag rossz minden oldalról, rossz konstellációban, mégis felébredjen az a kedv bennünk, hogy mi utódot hozzunk a világra, hogy nyomot és jelet hagyjunk, hogy az örökké valóságnak ezt a földi lehetőségét megteremtsük, hogy benne vagy a génjeiddel a másikban, és most már örök életű vagy. Akinek gyereke van, az már örök életű, mert átörökíti azt a kincset, amit ő is kapott, és akármilyen nehéz körülmények közt nevelték föl, egy kincset, egy értéket kapott, amivel a világnak tartozik. De ráébredni arra, és ráébreszteni ezt az etikailag nagyon megviselt és erkölcsösségében és a világért vállalt felelősségben nagyon megrodjant hát nemzedéket vagy nemzedékeket, hogy ezt belássák, ez egy nagyon-nagyon komoly feladat, és azt mondhatom, a megoldási feladatok nagyon sok felé ágaznak. Most én tudom, hogy nekem az lenne itt most a dolgom, hogy egyet emeljek ki a karrier, hogy légy valaki, és a gyermek, és ezt a konfliktust valahogyan próbáljam fókuszolni. De abban látom az alapproblémát, hogy a karrier és a gyermek, mint konfliktus, valójában az életnek egy olyan beépített konfliktusa, amit mint ténytár eléd az élet, hogy tedd azt, hogy légy kereső, építsd magad a világban, akár a kétkeresős modellben, akár azért, mert elcsábultál, és te nőként beálltál abba a modellbe, amiben a társadalom téged jutalmaz, hogy jaj, de jó, amit csinálsz. Milyen nagy érték, amit világra hozol, azzal, hogy nem gyermeket szülsz, hanem valamit csinálsz, amit egy férfi is megcsinál. És természetesen nem fogunk annyi pénzt adni neked ezért az alkotásért, mint amit egy férfi kap, de hát azért mégis valamit tettél. Na most ugye ezt a fajta sajátosságot, hogy a karrier vagy, a női sors, vagy a gyermek nemzés, a gyermek világrahozása, ezt a sajátosságot már csak olyan módon emelhetjük ki, hogy a nagy egésznek
amiben ilyen sokfajta probléma kuszálódik össze, és alkot egy egészet, ennek a nagy egésznek egy kicsúcsosodó, de részproblémája. Most mi foglalkozgathatunk a részproblémával, amint hogy én személyes sorsommal is mondhatom, hogy ezt a beépített konfliktust, mert be van építve, be volt építve, és be van építve az életembe, végig küzdöttem. De minden élet páratlan egyedi élet, és ezért nincsen recept arra, hogy te hogyan old meg. Másrészt meg érvényes az a szabály, hogy egyedül nem megy. És hogyha nincs olyan társad, aki abban szövetséges, hogy ezt a konfliktust megold, akár férfi oldalon, akár női oldalon van ez a kiéleződés, ha nincs ebben szövetséges, aki besegítene, akkor nagyon nehéz a megoldásnak az útjait, módjait kibábáskodni. Mert csak egyetlen példát vegyünk, ha úgy van férfi és nő egy olyan karrier vagy gyermek döntési helyzetben, hogy azt mondja a nő, most szakvizsgáztam éppen, rezidens vagyok, vagy most szereztem diplomát, rezidens vagyok, nem tudom befejezni, nem tudok szakvizsgához jutni, nem szülhetek addig gyereket, tehát kitolja a szülési időt. És azt mondja a párja, jól van, mi nagyon jól meg vagyunk így együtt, egészen nyugodtan tolhatjuk ki az időt, várhatunk még a gyermek fogadásával, és végre, mondjuk, legyünk nagyon optimisták, végre szakvizsgázik az az orvosnő, aztán eljutnak oda, hogy tényleg legyen már baba, csak hogy 300 kilométerre lakik az egyik nagyszülő, nem tudom éppen, hogy mire köteleződött el az Y generációhoz tartozó olyan nagyszülő, aki pont most van abban az áhított állapotban, hogy végre megvalósítom magam. Most már a gyerekeim ugye elég nagyok, na akkor most már önmegvalósítok. Ugye, ami egy divatos kifejezés. És akkor panaszkodnak a fiatalok, hát nincsen nagymama, mert ő önmegvalósít. És ezért nem jön, és nincs kire bíznom a gyereket, és nem tudja azokat a funkciókat ellátni, amire szükségem volna. Most, ha csak egyetlen egy példához nyúlunk, és látjuk, hogy meg van bonyolítva az, amiről itt, ha bármilyen módon próbálom rendszerbe foglalni, olyan szerte ágazó a konfliktus tömeg, hogy ezért csak azt tudjuk mondani, hogy kívül a világban, külső tényezőkben nem tudod megoldani a helyzetet. Vagyis, hogy azt tanítja a pszichológia, mikor a külső környezeti valóságban nem tudod megváltoztatni a helyzetet, egyetlen lehetőséged van, indulj el befelé. És ezért az a tudásunk, szemléletmódunk, a dologhoz való viszonyulásunk átnevelése, megváltoztatása, és a tudatformálódás, a szemléletformálás, ez egy évtizedes feladat, sok évtized kell hozzá, hogy valamit, ami tönkrement, megváltozott, nem kedvez az utódok fogadásának. Mi megpróbáljuk a tudatokban átmosni, megváltoztatni, ráébreszteni a valódi értékekre a világot, és ez ott kezdődik, hogy a nembeli lények szerinti értékek, a női értékek, amik önmagukban csodálatosak, páratlanok és pótolhatatlanok, a férfi értékek, és egy Debs nevű szerzőnek idézem, itt muszáj most már legalább egy szerzőt idézni, akik igen jelesül elénk tárták ezt a konfliktus halmazt, és azt mondják, boldogtalan nők és boldogtalan férfiak, szingli és gyermek után sóvárgó nők, és nagyon szabadon, de mégiscsak az elköteleződés és a tartós boldogság hiányában azért mégiscsak szenvedő férfiak, és a konfliktust ő abban jelöli meg, Debs írja le a konfliktust, még egyszer mondom, hogy azért mindkét fél boldogtalan, mert a férfi világgal szembeni elvárás az, hogy te aztán teljesítsél, és óriási a versengés. És ezért be van arra teljesen szorulva, hogy versengjen, és a versengésben a sikertelenség alulmaradás sajnos a tesztoszteron szintet is radikálisan csökkenti. Na most hát sajnos ezt el kell mondanom. Ezért például most lehet, hogy megleptiteket, de vizsgálatok sora azt igazolta, hogy a férfi nemzőképesség és a kedv az ölelésre jelentős mértékben lecsappant. És most megrendülten nézünk egymásra, hogy hogy van, tényleg így lehet. És tudományos vizsgálatok igazolják, hogy például az ölelkezéseknek a heti száma, vagy havi száma, már nem is tudom melyiket merjen bátrabban mondani, igen karakterisztikusan lecsökken. Mert a férfi kizsigerelt, fáradt és kimerült, miközben hajszolja, hogy benne legyen a munka világában, és teljesítsen úgy, ahogy a külső elvárások tőle ezt várják. A női oldalon pedig megint mi a helyzet? A nő, akinek
a férfi felé, ugye a saját nembeli lényegéből következ ezt a befogadó, átölelő, ezt a szeretettel körülvevő, ezt a mindennel jól ellátó minden, amit mi nők adni tudunk a férfiaknak minden testi-lelki kapcsolati szempontból egyaránt. Ezt a fajta kiárasztó létet a családban nem tudja a nő nyújtani. Miért? Azt mondja Debs, az a baj, hogy azzal, hogy a nőre férfi elvárások nehezednek, ezért ő is olyan módon van túlfárasztva a saját alapvető és átruházhatatlan női feladatai, plusz azon feladatok miatt, amit neki nap mint nap teljesíteni kell, hogy nincs meg már benne az a kiáradás és az a fajta érzelmi biztonságadás, amivel a kapcsolatban körül tudná venni úgy a férfit, aki a külső világ gyötrelmeiből hazamegy, és szeretné mindezt megkapni. Nem tudja megkapni, mert a mi nők nem tudjuk ezt adni már. Ennek következtében, ahol működik is párkapcsolat, lefagyott párkapcsolatok, vagy olyanok érvényesülnek, hogy a napi hajszában rutinszerűen történik mindig ugyanaz egy forgatókönyv szerint, hogy lényegében csak a létfenntartási dolgok megbeszélésére kerül sor. Beleájulnak az álomba, és az, hogy egymással különösképpen törődnének és gyöngétséget adnának, arra már szinte nincs lehetőség. Most hát újra visszatérek oda, amit mondtam elébb. A megoldást ott kell keresni, ha már kin nem tudunk változtatni, vagy legalábbis rövid időn belül nem tudunk változtatni. Belül a gondolkodásmódunkat, a szemléletünket kell megváltoztatni. És itt nagyon fontos, hogy az a szemléletváltozás, amit nekünk el kell érni, nagyon magas szintről legyen megtámogatva, és össztársadalmi szintről is így legyen képviselve. Mit jelent az például, hogy a nő nembeli lényege hadvirágos szék, és hagy tudjon kibontakozni, hogy légy ölelő, szeretetadó, befogadó, a gyermeket váró, hogy az legyen az életed büszkeséges, az legyen a legnagyobb társadalmi elismerés, hogy te hoztál világra egy gyermeket. De ettől többet, mint életet adni, ettől nagyobbat, és a központi értékét tesszük ezt valóban. És minden módon segítjük, hogy ez legyen az, ami a női szívekben és elmékben is egy elismert érték, akkor nem lesz probléma a gyermekvállalással, mert igenis működik az anyai ösztön olyképpen, erre is vannak vizsgálatok, hogy a 30-as évek elején tör a nőre, mint egy ilyen ösztön szükséglet, hogy babát akarok. És hogy hát a Bibliából is tudjuk, Sára is azt mondta, adj nekem gyermeket, különben meghalok. Szóval hogy van egy ilyen alapvető szükséglet, és ezt a szükségletet, ami egy mélyrőjövő és szinte genetikailag programozott, már megbénítja ugyanúgy a kultúra, mint ahogy az altruizmust, például van genuin altruizmus, nem tudom, tudtátok-e, hogy van, mert már nem vesszük észre, hogy van. Tehát, hogy világra szólítani a nőből, azt hagyni, engedni, kibontakozni, hogy amikor megjelenik ez az ösztönszerű babát akarok szükséglet, akkor legyen meg ez a vágy úgy, hogy egyben a legmagasabb elismerés azé, aki világra hozta a gyermeket. És ugye a férfi számára pedig, hogyha lehetőség volna arra, hogy a párkapcsolatban a párjának biztosíthassa azt, hogy te nyugodtan lehetsz a babával, mert addig te megkapod a társadalmi és pénzbeli elismerést is, amíg te a babát neveled, mert a legnagyobb kincset neveled a világ számára, és én meg tudlak téged úgy erősíteni, hogy van elegendő, hozok megfelelő pénzt és ellátmányt ahhoz, hogy te így tud nevelni a gyermeket. És hogyha ez a társadalmi viszonyulásmód és értékrend helyére állna a világban, akkor ki tudna bontakozni, és igazán szabadon tudna megnyilvánulni a nembeli lényegünk, biológiailag programozott nembeli lényegünk ez, hogy mi elfog a sóvárvágy, hogy gyermeket hozzunk a világra. És a férfi nyilvánvaló, hogy én például számtalanszor tapasztaltam, így a közvetlen tapasztalatban is, tol például egy babát a mama, és mellette a papa. Ki az, aki büszke a babára? Ezt figyeljétek már meg, milyen érdekes, ha papa kihúzza magát. Hát elvégre ő nemzette ezt a gyermeket. És hogy különösképpen megéltem ezt, ikergyerekeim voltak, és vannak, így mondanám, tehát születtek, és amikor toltam a babákat, és a férjem is velem volt, komolyan mondom, megnőtt szinte mellettem, olyannyira büszke volt, hogy két gyereket nemzeni. De hogy egyet, kettőt, vagy bárhányat is, nagyon nagy dicsőség, mert ki tud ilyen szép gyerekeket nemzeni. És ugye a férfi számára, amikor látja a gyermekben azt, ahogy a vonásokban tükröződni az ő örök életét és továbbélését, legalább annyira alkotó tevékenységet folytat.
az a férfi vágy jelet és nyomot hagyni a világban. Hát nagyobb jel és nyom annál, hogy gyermeket nemz, vagy gyermekeket nemz, szinte nincs. Na most ez volna ugye egy egészséges klíma, és egy olyan, amiben aztán születnének a gyerekek, mert volna hová és volna miért. De még olyan értéktorzulásokban szenvedünk, mint amiket így elég töredezetten ugyan, de eddig elmondtam, és még ennyi mindenféle akadály van, addig nagyon-nagyon nehéz mit tenni, de mégis lehet. És ez a mégis lehet, hát ugye én a reménység tudományát szolgálom, a pszichológia a reménység szakmája és tudománya. Nincs lehetetlen. Na most csak például mit tehetünk? Fordulj saját magadhoz, ezt tanítja a pszichológia. És akkor kérdezd meg magad, milyen részed van abban, hogy az, ami van, most fennáll? Mi a te részed ebben? És mi a te részed abban, mit teszel azért, hogy ez ne így legyen? Kérdezd már meg saját magad. Mivel járulsz hozzá, hogy tovább viszed a rossz etikai beállítódást, és mivel járulsz hozzá, hogy más legyen a világ? És azt mondom, egész világ nem a mi birtokunk. Amennyit a szív felfoghat magába, sajátunknak csak annyit mondhatunk, Vörös Martival hagy mondjam együtt. És valóban a te világod az akkora, amekkora éppen a téged körülvevő személyes világ. Mit teszünk ebben ezért? És hogy mi itt most ennyien vagyunk, én azért vagyok nagyon boldog. Mert Kopp Mária valami olyan tüzet csiholt, aminek, ha tovább éltetjük, nagyon messzire fog világítani a fénye, mert olyan kultúrát képviselünk mi itt, akik a gyermek mellett tesszük le a voksot, és azt mondjuk, szülessenek gyermekek. Mert tudjuk, hogy az élet továbbvitele, és valóban, hát tudjuk, a fenntartható fejlődéssel foglalkozó tudományok mind azt mondják, hogy egy kultúra és egy nemzet akkor menti meg magát és éli túl az egyébként alig túlélhető katasztrófát, ha van elegendő gyermek, aki születik, és aki tovább viszi az adott kultúrát, az adott nemzetet, az adott nyelvet, és így tovább. Na most mit teszek én, mit teszel te? Hát most szeretnék beszámolni arról, hogy én például mit teszek. Azon kívül, hogy van 3 gyermekem, 5 unokám, még mindig elég szegényes a világom gyermek szempontjából, és ezért a magam tudományával most éppen indítottam 3 olyan tanfolyamot, amivel még akkreditációs pontot is lehet szerezni majd, a szülők iskolája, és mindent végigveszünk. Én még olyan szülővel nem találkoztam, aki ne azt akarta volna, hogy neki szép, okos, tökéletes gyereke legyen, ha lehet, boldog. Igaza van. Na most hát ezért, amikor mi a szülők iskolájában most a meginduló tanfolyamban sorra vesszük az életkorokat, intrauterinkor, hogy mit teszel akkor, ha simogatod a pocakodat, mikor benne a baba, hogy ezzel endorfin termelés indul a szervezetben, a baba kap endorfin zuhatagot, füröztöd benne, stb. Stb. Csak így példaként mondom. Tehát mindent szépen végig tanítunk, ami a jelenkori pszichológia üzenete a mamáknak, hogy tudják a teendőiket. Ha születik gyermek, akkor legalább tudják, hogy mi az, amivel úgy nevelik és növelik a gyermeküket, hogy majd, amikor elérnek a fogamzókorba, akkor úgy tudnak kötődni, úgy tudnak felelősséget vállalni, olyan morállal állnak, lépnek be a felnőtt világba, hogy befér ebbe a morális világképbe az, hogy a gyermek nemzése és felnevelése felelősségünk a világban. Egy másik, amit elindítottunk, érzelmek iskolája. Hát az is egy nagy probléma, hogy mivel nem fejezünk ki már érzelmeket, mert már nincs mikor, nincs kivel, az ölelkezéseknek ez az elvékonyulása, a szeretet kifejezésnek ez a leapadása, már olyan robotemberré tesz bennünket. És akkor tanuljunk meg újra szeretni, örülni, ragaszkodni, érezni, érzelmeket kifejezni, hogyan? Hogy tudjuk azt, hogy hogy lesz érzelemgazdag a gyereket. Mikor, hol, milyen idegrendszeri átalakulások, fejlődés várható, hogy majd a gyereked empátiás lesz, és beleélő, és a másik érzéseit el tudja megfelelően fogni, és a tükörneuronjai nagyon gazdagon jól fognak tudni működni, és így tovább. Tehát ez az érzelmek iskolája. A harmadik pedig a pedagógus akadémia, mert ugye arra jöttem rá, hogy ki az, aki a jövendő generációért valójában felel. A szülők, akik vagy tudják, vagy nem tudják, hogy mi az, amit tenniük kellene,
És akkor kinek lőcsülik át a feladatot, a szocializációs feladatot, végig gondoltátok? A pedagógusoknak. Magam is az vagyok. Tudom. Azt mondják, hát én nem tudom nevelni, mert nincs is rá időm, na majd te neveled őt. És akkor átadják a pedagógusoknak, és a pedagógusok meg azt mondják, hát én már belerogyok abba, ami a feladatom. Nekem már nem lehet feladatom a reedukáció, a pótló személyiségfejlesztés. És akkor nézzük meg, mi az a határ, ameddig feladata, igenis feladata, de mitől kezdve nem, de akkor ne vállalja. És a határtartásért is a Pedagógus Akadémia meg arról szól, hogy a pedagógusok hogyan legyenek olyan személyiségűek, hogy meg tudják védeni magukat a kiégéstől, hogy legyen bennük olyan lelkesedés és olyan személyiségi hatóerő, mert a személyiségük munkaeszköz, hogy tudjanak úgy közvetíteni tudást, de nem csak elvont tudást, hanem érzelmi nevelés szempontjából is tudást, hogy valóban minták, követendő példaképek is legyenek, és élő, cselekvő készségeket is átadjanak. Na hát ez az én személyes hozzájárulásom, és tudom, hogy már az előadásom meglehetősen hosszúra nyúlt, vagy nyúlik, de hogy igen szívesen mondom, csak tudom, hogy mindennek van határa, és akkor hadd kerekítsem mindazt, amit mára hoztam mondani valót, azzal le, hogyha mi mindnyájan, akik itt ülünk, és akik már úgy látszik, hogy elköteleződtünk, és hogy képesek vagyunk még vagy már úgy gondolkodni, hogy felfogtuk, hogy milyen felelősség és feladat az, hogy a következő generáció tagjait szaporítsuk, mi magunk gondolkodjunk el azon, mit tettem azért, hogy a dolgok máshogy menjenek, és mi a felelősségem és részem abban, hogy ami van, az úgy történhet, ahogy. És ha elegendő az az erő, amit mi képviselünk, akkor a mi állásfoglalásunk valóban elérhet olyan intézkedésekig, amelyek majd új családtörvénnyel és új életlehetőségekkel megnyitják a szabad utat, hogy kivirágozzon a nőben az a gyermekfogadási vállalási ösztön, ami ott lappang, és hogy a férfi büszke legyen arra, hogy gyönyörű utódokat nemz, és így növeli a társadalmat. Nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket!